színpadra hívnám a következő úriembert, akit mindnyájan ismerhettek. Óriási szíve van, előadásai lenyűgözi az embereket. Úgy gondolom, nem véletlenül osztotta rá a sors azt a felelősséget és azt a megtiszteltetést, hogy kijárhatta elsőként az FLP útját. Kitartó munkája eredményeként megszületett 1997-ben a Forever Living Magyarország Kft. Jelenleg Zafir menedzser, fogadjátok nagyon sok szeretettel és a neki járó tisztelettel Szabó Józsefet. Köszönöm szépen, nagy tisztelettel köszöntök mindenkit. Nagyon szépen köszönöm ezt a felkérést Sándornak, és igazából az az igazság, hogy egy kicsit bajba vagyok, mert a múlt héten majdnem minden nap előadást tartottam Albániába. Ott nem értették. Vannak előnyei ennek is. Aztán a jövő héten pedig majdnem minden nap itt Magyarországon megyek előadásokat csinálni, úgyhogy a jövő hétre az volna kérésem, hogy mindenki hozzon magával, ahol én megjelenek a jövő héten, új embereket, mert ezt az előadást fogják hallani ott is. Tehát az volna a kérésem, hogy sok-sok új embert hozzatok magatokkal Nyíregyházára, Egerbe, Miskolcra, mert nektek már lehet, hogy unalmas lesz, oké? Egy-két gondolatban, nem olyan régen, ugye 2 nappal ezelőtt jöttem haza Albániából, Miles doktorral megfogadtuk, hogy ott is kell, hogy legyenek olyan emberek, mint ti vagytok, akik szeretnének a többi embertársukon segíteni. Na most nem olyan egyszerű, és arra kérnélek, hogy mielőtt elindulnál, előbb beszélj a szponzoroddal, vagy a Miles doktorral, de nem egy egyszerű a sorsunk. Tehát képzeljétek el, hogy 12 évvel ezelőtt Albániában volt egy ilyen piramisjáték, egyik zsebből rakták a pénzt a másikba, és hát ilyen talajokon dolgozunk, és megmondom őszintén, hogy néha úgy érezzük a bemutatók után, ami minden nap van, délelőtt 11-kor, délután 4-kor és este 6 órakor, és már 2 éve csináljuk, és néha úgy érzem, hogy én lennék a szőnyeg, és egy ilyen porolóval ütne a piac bennünket. Érted? Mert nem egy egyszerű a dolog. Úgy képzeljétek el, hogy a 6 órás bemutató elkezdődik először 6 órakor, csak azért, hogy mennyire könnyű üzletet építeni. Tehát ne félj, azt szokták mondani, hogy pénzért kezded el ezt az üzletet, lehet, hogy pénzért lehet ezt megcsinálni. Részben csatlakozom az előttem szólókhoz, de azt mondom őszintén, tehát én már amiatt rég abba hagytam volna, komolyan mondom. Egyszerűen csak van egy elképzelésem Albániában, hogy valami miatt ezt csak meg kéne ott csinálni, mert nem hiszem, hogy ne lennének ott emberek, akik nem becsülnének meg egy ilyen csodálatos lehetőséget. Na és egy a lényeg, hogy képzeljétek, a 6 órakor kezdődik a bemutató, 5 ember. Tudjátok, hogy tud az ember 5 embernek örülni? Hihetetlen. Aztán elkezdi 6 órakor, fél 7-kor megint jön 5. És akkor az első ott, mert ismétlés a tudás anyja, az első 5 az meghallgatja, amit a második 5-nek elmondasz fél héttől 7 óráig, tudod? És akkor 7 órakor a 6 órás előadásra ugyancsak megérkezik még 5 ember. Úgyhogy ebből fakad az, hogy egy-egy bemutató általában 6-kor kezdődik, és a szűk 1 órás mondani valódat 9 órára 3-szor ismételve el is tudod mondani. Tehát hihetetlen nagy sikerünk van Albániában. Ennek eredményeként 3 nappal ezelőtt lett egy fiatalember, egy egyetemista fiatalember, aki belépett a rendszerbe egy tasdobozzal. Esküszöm nektek, nagyon-nagyon örültem ennek a 2 kreditpontos tasdoboznak. És az egészben az volt a pláne, hogy ez a fiatalember délelőtt 11-re jött el először egy hirdetésre, és délután 4 órakor már hozott magával 4 évfolyamtársát, és másnap délelőtre betartotta a szavát, és megvette a tacsot. És elindult valami, és állítólag Sándor most mondta nekem, hogy azt üzeni nekem, hogy még ebben a hónapban lesz neki 4 ilyen belépője.
Úgyhogy ennyire egyszerű ez az üzlet, és higgyétek el nekem, hogy az ember rengeteg mindennek tud örülni, és annak is, hogy egyáltalán valaki ezt fölfogja, hogy ez az üzlet változással kell, hogy kezdődjön. Tehát változással, és én semmi más nem oktatok Albániában, a marketing termén még nem jutottunk el sokszor, csak odáig, hogy változás, ez az üzlet változás. Emlékeztek rá, az Igloo Summit tavaly a Mudanza jegyében, változás jegyében történt. Most ez zajlik Albániában, ott úgy hívják, hogy Drüssimi. Már van ilyen kitűzőik is, tehát a változás jegyében osztogatjuk a kitűzőket. Előbb a Drüssimis kitűző, tudod? És akkor utána lesz belőle egy 2 kreditpontos kitűző. De előbb mi mindenképpen a Drüssimist adjuk oda. Na most az a legnagyobb baj ebben az üzletben, hogy sok ember ezt nehezen dolgozza fel, hogy bármilyen élettérből jöttünk, itt egy kicsit máshogy kellene gondolkoznunk, itt egy kicsit máshogy kellene tennünk, meg egyáltalán az, hogy tennünk kellene. És van, aki a kitűzőt még a fejében sem hordja, tudod? Az, hogy változni kellene, hogy valamit másként kellene csinálni, valahogy máshogy kellene viszonyulni az embertársainkhoz. Valahogy nem csak akkor kellene szeretni egymást, amikor sokan vagyunk, hanem néha otthon is. Ugye? És néha olyan értékrendet kéne mindenütt képviselni, amit ez az üzlet mindenképpen elkíván. Tehát vigyázz! Az alapvető értékek mentén kell, hogy működjön benned is ez a világ. Persze olyan is van, aki először, mert hát hogy van ez, nem? Tehát az ember csinálja ösztönösen, és ha gényeibe hordja azokat a dolgokat, amihez az üzlet szükséges, akkor előbb-utóbb lesz itt kívül kitűzője. Tudod? Aztán utána előbb-utóbb rá fog jönni, hogy itt belül is kéne valami. Aztán olyan is van, aki belülről hordja a kitűzőjét. Tudod? Itt belülről. Érted? Az van ráírva, hogy Mudanza. Tudod? És még nem meri ide kirakni. Érted? De hála Istennek már egyre több embert láttam, aki ezt fel is vállalja. Igenis, hogy változásra van szükségünk. Aztán hát mindenki a maga terhét cipeli. Ugye? Azért hoztam el, hogy megosszam veled az én szerencsémet. Mert nekem biztos, hogy nagyon könnyű lehetett ott az elején. Hát így van, eltaláltad. Megtartottam az első bemutatóimat, az emberek kérdezgették, érted, hogy mire jó ez a termék? Hát te iszod? Hát én iszom. Az első gélt így ittam meg. Ezt komolyan mondom. Aztán figyelj, bejön ez a cég Magyarországra? Fő a biztonság. Lehet. Ugye? Figyelj, és jutalékot is fog majd fizetni? Ha lehet. Na most figyeljetek ide. Megmaradok tőle? Lehet. Nem? Ugye? És ez lett belőle. És aki most 18 évesen itt ülsz, és 18 évesen itt ülsz, meg ott. Figyelj ide, amikor én kezdtem, akkor te 3 éves voltál. Hogy örülök most annak, hogy te most itt vagy, és akkor nem voltál itt. Megtörtént egy generációváltás. Én már, Isten igazából, én szeretek itt lenni, de sokkal jobban tetszett az előző hölgy itt a színpadon. Komolyan mondom. Nem csak így kívülről, hanem érzékeltem azt, hogy a stafétabotot, amit itt sokan megkezdtünk cipelni, ugye, hordani, van egy újabb generáció, aki ezt át akarja venni tőlünk. És figyeljetek ide, 18-20 évesek. Hozzátok szólok, akik most itt vagytok, tudjátok, a ti munkatársaitok még valahol, higgyétek el nekem, hogy itt is van már 1-2 a babakocsival, nem? De higgyétek el nekem, hogy sokan még otthon vannak. Csak kellene egy elkötelezett ember, aki úgy érezné, hogy érdemes az emberekért élni, érdemes az emberekért haladni, érdemes az emberekkel együtt képviselni egy olyan értékrendet, amit most kezdtek el Magyarországon képviselni. Tudjátok? A szabadság és a tisztesség értékrendjét képviseljük mi. Úgy hívnak bennünket, hogy Forever Living Products.
És én úgy gondolom, hogy ebben semmi ciki az ég adta világon nincs. Tudjátok, mi a ciki? Hereként élni és nézni, hogy munkanélkül hogy keresi meg, várni az államtól, hogy megoldja a sorsodra a dolgokat. Meg nem dolgozni, és úgy várni valaki mástól a megoldást az életedre. Úgy igen nehéz. De ebben az üzletben, figyelj ide, hát legfeljebb nemet mond. Hát Istenem, vigyázz, mert amit adsz, azt kapsz. Képzeljétek el, hogy a múltkor megyek kifele, és drága jó Borbáth Attila barátom, az Albán Country Manager nagy vesztére elmesélt nekem egy történetet, hogy képzeld, de voltam Magyarországon, és hát milyen esemény történt nála, metrózott. A metrón volt, na. Hát tudni, hogy ő Albániában él, és itt Budapesten azért mindig kocsival közlekedik, és hát nagy dolog, hogy a metróra felszállt. És azt mondja, képzeld, felszállok a metróra, kész, és ott van egy 25 éves. Hát egy tünemény nő. Hát nem megakadt rajta a szemem. És a legnagyobb meglepetésre, mert tudod, mit csinált? Átadta nekem a helyet. Mondja ezt Attila. Na figyeljetek ide. Tiranából egy fél éjszaka mentünk le Szarandába, ledélre, hát mi kellett nekem? Túl voltunk a vacsorán, túl voltunk egy sörön, és én ezt meghallottam az Attilától, figyeljetek ide, a következő útszakasz, Attilának az volt a feladat, hogy vezessen, én meg találtam magamnak feladatot, elkezdtem őt hernyózni, emiatt a dolog miatt, hogy hát így jártál öreg, egyszerűen öregszel, hát ez már korrá jár, kész. És ez tartott egy darabig, és utána elkezdődött az érdemi munka 5 napon keresztül. Na most figyeljetek ide, jövünk hazafele, már Mimóza is jött velünk a felesége, és megyünk ki a repülőtérre, előbb a VIP büfébe ettünk, ittunk egyet, megyünk kifele, csekkolunk befele, letépik a jegyet, megyünk ki a alacsony padlózatú buszra, felszállunk a buszra, ott van a korlát, megfogom, balra nézek, itt van Attila és itt van Mimóza, ők is fogják a korlátot, balra nézek, egy csodálatos albán, gyönyörű szépség utazik Budapestre. Hát felakadt a szemem, komolyan mondom. Na mit gondoltak, mi következett? Felállt, és nekem, szemmel láthatóan rám nézett, és azt mutatta nekem, hogy please, sir. És át akarta adni a helyet. Ebben a pillanatban a Borbáth Attila táncos mozdulatokkal elkezdett összekuporodni a csőn, és a nevetéstől nem látott ki a szeméből. Erre én, mintha füstszagot éreznék, arcom bepirulva, hát elkezdtem nézni az Attilát, és eszembe jutott egy-két gondolat, amit én kölcsönöztem neki előtte 5 nappal. Na most Mimózának ezt nagyon nehezen tudtuk megmagyarázni, hogy mi miért van, de aztán végül is csak kiderült a dolog. Úgyhogy vigyázz, hogy amit adsz, azt fogod kapni cserében. Tehát mi így jártunk. Kész. Ennyi. Úgyhogy ez is megtörtént velünk. Aztán annyi minden történt az elmúlt 15 év alatt, hiszen decemberben lesz 15 éve, hogy itt vagyunk. Figyelem a hölgyet, nagyon jó. Nagyon jól csinálja. Egy nagyon nagy tapsot a hölgynek, jó? Oké? Okay? Egy nagyon nagy tapsot neki. Elmondani is nehéz, nemhogy elmutogatni, így van? És a másik hölgynek is egy nagyon nagy tapsot, aki most lent van. Így van. Tehát, kedves barátaim, ha csinálod, tudod, először nem tudtam, hogy a cég miért csinálta meg ezt az Eagle Summitot. Hallottatok már róla egy pár történetet, figyeljetek ide, nekem ebből az Eagle Summitból úgy, ahogy van, mindig elegem van, mikor oda megyek. De mikor hazajövök, akkor egy kicsit másként van, tudod? Tehát ha egyszer eljutsz, azért jussz el az 7500 pontig, de 7499-nél konzultáljunk, érted? Komolyan mondom. Mert nagy a feladat. Erről eszembe. Nagy a quad is. Képzeljétek el, hogy most vagyunk Porecsen,
És oda jön hozzám egy hölgy az első nap végén, azt mondja, te Jóska, figyelj ide. Tehát amikor azt mondták, hogy ki van itt elsődjére Porecsen, te akkor is álltál. Amikor mondták, hogy ki kvalifikált Porecsre, te akkor is álltál. Mondom, meg fogsz lepődni. El van törve a farcsontom, nem tudok ülni. Tehát a látszat néha csal. Na most ezt azért mondtam el, hogy tudjál róla, hogy lehet, hogy egész életedben, te, aki most vagy itt először, egész életedben ezt a lehetőséget keresed, csak még igazából nem látod át az egészet. Én tiszta szívemből kívánom neked, hogy gyere a következő alkalomra is, találkozzunk mindenütt, ahol az országban lehet. Mindenütt vannak bemutatók, mindenütt vannak csodálatos rendezvények. Én azt kívánom, hogy menjetek el november, nem is tudom, itt 6-7, menjetek el Jakabszállásra. Jól mondom? Igen, Jakabszállásra. Menjetek el, valami fantasztikus dolog készül ott, ahogy elnézem. 2 napos lesz. Azt hiszem Torkom Julikánnal lehet jelentkezni. Menjetek el, mert minél több információt kapsz erről a lehetőségről, minél több embertől hallgatod azt, hogy hogy építette ezt az üzletet, vagy hogy építi, te annál bölcsebb és annál okosabb leszel. És azt kívánom neked, hogyha már a bölcsességről beszélünk, akkor vigyázz, mert ebbe az üzletbe kell egy nagy alázat. Kell egy nagyon nagy alázat. És ahhoz a mudansza, a változás segít téged. És ha csinálod, és rájössz erre a köszörükőre, ami a Forever Marketing terve, akkor ez a változás elengedhetetlenül bekövetkezik nálad. Elindulsz egy más irányba. Máshogy kezdesz el kommunikálni, máshogy kezdesz el emberekkel beszélni, és máshogy kezdesz el élethelyzeteket megítélni. Én azt kívánom neked, hogy indulj el ezen. Ne félj ettől. Ne félj úgy, mint néha én. Hát volt 1-2 feladat az Igloo Summiton, figyeljetek ide. Azért csak elmondom dióhéjba, aki még nem hallotta, hogy most is megcsinálták azt velünk, érted, hogy csak most 2-szer olyan magasról ereszkedtünk le ilyen kötélen keresztül, mint tavaly előtt. Hát figyelj ide. Tudod, hogy 3 perc alatt hogy lehet meginni 6 darab sziróna vizet? Gyere el, odasz, majd megmutatom. Érted? És már a 3. perc végére már nem volt víz, már nem volt semmi. Érted? És képzeld el, hogy ott állsz kinn egy szikla oldalán, belefűznek egy ilyen vékony madzagba, úgy tűnik, itt van 2 kaliber, és a kezedbe adják a sorsodat, az életedet. És akkor így, ott 30 méter lefele. És akkor így engeded, és indulsz lefele. Most a franciáknak ezzel túl nagy baj nem volt, de hát én egy debreceni gyerek vagyok. Tokajban legközelebb. Az is ilyen lankás. Érted? És akkor képzeld el, hogy azt mondta Greg, hogy előtte való nap, de miért nem aznap mondta? Előtte való nap már mondta, hogy a hónapi nap az egy ilyen nap lesz. Figyelj, egész éjjel nem aludtam. Komolyan mondom. És akkor rám fűzték ezt az egészet. Na most az egész az a plán, hogy 8-an voltunk egy csoportba. És a nigériai gyémánt, az ment előttem. Krisztina. 40 kiló volt kapukúccsal együtt. És Krisztina indult elfele, tudod? És Krisztina így. Joseph. És hátrált, és úgy kezdett el süllyedni lefele, tudod? Én mondom, Krisztina, még egy víz. Figyelj, én nekem akkor tele volt minden, érted? Pedig csak néztem őt, tudod? És akkor lement Krisztina, és én jöttem utána. És bele ebbe a keretbe, tudod? Igen, leérek, 2 perc alatt leérek, nem kell hozzá 5. Figyelj ide. És akkor engedem lefele magam, tudod? Engedem. És azt mondtam, hogy itt pusztulok el. Itt pusztulok el, sose érek le, érted? Lépésről lépésre. Engedem magam lefele. Hátul a szakadék. A fenyőfák teteje még mindig magasabban vannak, mint én. Illetve én még mindig magasabban vagyok, mint ők. És akkor odalenn Éden Ohara várt így, ölbe. Figyeljetek ide. Mikor megéreztem a tapintását. Túléltem. Figyelj ide, letettem a lábam.
kimásztam a gatyából. Egy hős. Csak a rokonok, meg a Budapest Aréna lenne itt. És látnák, hogy micsoda nagy tehetség vagyok. Gyerekek, ez ilyen. És utána jól aludtam, tudod? Ez ilyen. Ez nem lehet más nálad sem. Amikor megcsinálod a 2 pontot, amikor eljössz a supervisory szintig, vagy eljutsz az igazgatóhelyettes, vagy a menedzseri szintig, az nem igaz, hogy ezt te nem próbálnád ki, hogy megérezd azt az érzést. Hogy az ember, amikor túl van valami, amikor saját magába legyőzött valamit, hogy az mit is jelenthet neki. Én azt kívánom nektek, verejték nélkül nem fog menni. Kezd el, meg fogod tudni csinálni. 15 évvel ezelőtt szóltam. Volt, aki jött, és van, aki itt van. És volt, aki nem hitt nekem. Nem hitte el nekem, hogy amit adok, az becsületből teszem. Nem hitte el, hogy amit én sejtek, az nála is működhet. Nem hitte el. És nem is változott körülötte semmi. Bárki, aki most vagy itt először. Én azt mondom, hívjál magaddal még vagy 5 embert a következő alkalommal. Biztos, hogy vannak a környezetedben olyan emberek, akik szeretnének tisztességben, becsületben, egy jó életminőségben élni. Nem hiszem el, hogy nincs olyan 5 barátod. Nem hiszem el. És mivel ezt csapatba tudjuk csinálni, kérlek, hívd el őket. Hívd el őket, aztán, hogyha úgy érzed, hogy neked is változnod kéne, akkor azt a jelvényt nyugodtan kirakhatod ide előre is. Köszönöm szépen, Isten áldjon benneteket, és köszönöm a munkátokat. Mindnyájatoknak, akik itt vagytok 15 éve velünk. Nagyon szépen köszönöm, minden jót, tisztellek benneteket. Köszönöm szépen.